Valami, várjunk csak, ő még egyet vérzik, és nem tudom, hogy mekkorát, az a baj. Huszonnégy. Szedem magamról a debuffot ezzel. Csak meg lehet, ez kevés is lesz így. Nem, talán nem. Oké, na nézzük, mit tudok csinálni. Az a baj, hogy ezt nem nagyon tudom megtámadni, mert kapok vissza rögtön egyet. De nem is kell, talán. Adok neki egy pofont, ennek meg adunk egy... Behílelem magamat. 8, elfeküdt, és még vissza is hílelődök talán. Oké, hát ez így easy volt. Megpicsáztuk őket. Oké, volt egy ilyen küldém is, kész van, ez is fasza. Na kérem, közben keressünk itt nyomokat. Aranykalitka. Exotikus madár, figyel engem, gyönyörű, gyöngyöző kis fekete szemével. Aranykalitkában egy nő suttogása hallatszik, aki fontolgatta, hogy kinyitja, közel állt ahhoz, hogy a madarakat egy kis szórakozásból szabadon engedje, hogy végignézze az ebből fakadó káoszt, valami azonban megállította, és madarak még mindig a ketrecben vannak. Oké. Nézzük meg, hogy mi van még itt. Itt van valami. Seance plakát. Plakát felületéről sugárzik a hirdetés megpillantó járókelő pozitív érzelmei, például a titokzatos médium iránti kíváncsiság, vagy a gyors szíverésből áradó izgalom. Úgy tűnik, Madame seance-ai igen népszerűek. Viszont itt még nem végeztünk, itt kell még lenni pár dolognak. Beszélek még ezzel a nővel. Kacsú lábak, vonulás, színes tollak, revűje és édes hangok. Táncis nőkkel ellentétben ezek a képességek, igen. Ezek ilyen madarak, oké. Beszélgessünk a két nővel, hárommal. Good evening. Good evening, Viktor Szulski. Irina Orlova of those Orlovs. This is Natalia Obolenskaya, and this strangely quiet soul is our delightful Sofia Skawan. Irina is exaggerating. Nice to meet you, Mr. Szulski. Mr. Szulski. The Governor General's daughter herself. How do you do? What can you tell us? Mondd meg neki, hogy tudsz az aranyozott ketrecről. I've heard a certain secret. Do you want to hear it? Come now, we won't tell anyone. Ingereld őket egy kicsit. Mesélj nekik az aranyozott ketrecről. Or maybe I shouldn't. Do you like being a tease? Forgive me, ladies, for teasing you like this. Here's the secret. Come on, we're dying to know. Someone was recently playing with a lock on one of the gilded cages, wondering what would happen if all the birds escaped captivity. And I know for certain it was one of you. Sophia, that sounds like you. Admit it. And now what will happen to us, Mr. Szulski? Javasoljon cserét egy másik titokra.
Mondja meg nekik, hogy a titkuk biztonságban van. Csere. In exchange for my discretion, I need another secret of yours. That's the only way to keep everyone in check. What should I choose? Te is vigoroztál? Our fathers don't know we're here. There you are. És neked hogy How tetszett? naughty. None of your fathers know? None, especially not Sophia's. Otherwise he wouldn't have let her come. I'm very satisfied with this trade. Maybe you'll tell us something about yourself. I suspect you want to hear more about the book. We've never met a thaumaturgist before. To tell the truth, I didn't believe they existed. A Thaumaturge. Aha, neked, hát persze, te írtad, azért tőled kérdezem. But now you do. That trick with the cage. You've impressed me. Kérdezd meg, jól érzik ki magukat. How are you enjoying yourselves? We can't complain. Seeing as we're debutantes, we're getting a lot of attention. Really? And what now? I need to slip away for a moment. We should go as well. We've really forgotten ourselves around you. That's nice to hear, but I understand. The soiree won't wait. I hear Rumyanseva has invited a real medium. Will there be ghosts? That I'd like to see. Fasza. Dacos debütánsok. Na nézzük. Ó, találtam egy legyezőt. Azt mondja, gyöngyházból készült fogantyú, valószínűleg elsősorban arra használják, hogy elrejtse a tulajdonos Pimos vigyorát. Ott is van. Klasszikus társadalmi lépés, olcsó, de rendkívül hatékony, rajongó tulajdonosa játékos szándékkal dobta le, azzal a céllal, hogy felhívja a figyelmet, nem fog csalódni. Grafika nem kell mozgás, egyedül fegyverek nincs balanszolva. Hát, ja, az a legtöbb játékban általában probléma szokott lenni. Emelet, menjünk az emeletre. Jó, menjünk, kövessük a küldit. Ó, ismerős az úr. I didn't expect to see you here, of all places. You don't know how very flattering that is. And what brings you to the Imperial? Mondjuk, hogy be akarsz lépni Varsit társadalomba. Kérdezem, mit keres itt. Kérdezem, miért van annyi sebb helye. The cream of Warsaw society is here, so I thought it would be worth showing my face. With a name like yours, I'm sure you'll fit right in. After all, someone must have invited you. Az ismered Svetlanát. Ott ugye Hugoddal jöttél. I'm not worthy. My sister brought me along out of pity, I think. And so, Miss Ligia is here too. Why do you ask? No reason. What are you hoping for this evening? Who knows? Maybe I'm keeping an eye out for the future Mrs. Shurska. Ja, igen, általában 3 havon, ez a 3 havi ilyen szezon, ez jellemző minden ilyen játékra. Since Ligia ended up with the entire inheritance. My sister didn't inherit everything. That's right, in fact. After all, Stanisław had his little black magic book. But I don't see you carrying it. Mond neki, hogy otthon hagytad a grimoire-t. 2 is more than I can carry. I left it at home. Understandable. Kérdezem meg, mit keres itt. Azt mondja, kérdezem, miért van annyi sebb helye. Mit keres itt? And what are you doing here, Mr. Konieczkin? I'm passing the time. Látom az időt, aha. Curious hobby. I'm simply interested in people. Kérdezem meg, mit tud mondani a vendégekről. Do you know these circles well?
They're not hard to figure out. A gang of none-too-bright layabouts, chasing amusement after amusement after amusement. Do you feel part of that gang? I'm not one of them. And neither are you. Nor was your father. If I may, there's one question niggling at me. How did you get so Kíváncsi vagyok a many Sapphire-re, mit mond, stars? ezek égési nyomok inkább. Why do you ask? I've heard that Russian officers in training have drunken duels with sabers after hours. No. A very peculiar custom, if that's true. So where did those scars come from? I've led an interesting life. Ha ez nem válasz, na mindegy. Who did you say you were to my father? A trusted acquaintance. I supported him with good advice. Though truth be told, he rarely needed it. Your father had a gift for making good decisions. Which of my father's decisions would those be? Ones that were good for your family. Perhaps we'll have the chance to return to this another time. Goodbye, Mr. Shulsky. Kulszki úr. Yes, I'm sure. Na nézzük tovább itt a nyomokat. Thaumaturge never fails me. There is something here. Gyertyák sora. Egy kép bukkan elő a lángok közül, egy kéz táncol a tűz fölött, egy tekintet, amely követi, és ajkak, amelyek aggódó, izgatottságot sugárzó szavakat ejtenek. A megragadás ígérete, a siker bizonyossága, az enyém leszel, kiről van szó. Itt van még egy könyv. Titokzatos könyv, gyorsan összefirkált szavak, ideges böngészés, olvasatlan jegyzetek és még valami. Egy tett, amit nem tudok meghatározni, valami eltakarja előlem, mint a könyv nem akarná, hogy elolvassam. Furcsa. Maybe that's enough. What do you want? Hoppá! Hoppá, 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 hoppá. Megvan. The trick with entering someone's head. I know one person who can do that. You're not much of a thaumaturge if you can't. Have you come here to torment me? Unmask me? I don't see any fun in unmasking you. So what do you want? Madame Samaira nem csak titokzatos médium, hanem Thaumaturge is. Tudatában van a vad szalutor jelenlétének és magának akarja elfogni. Ezért nem örül, hogy egy másik Thaumaturge van a közelében. Egyértelműen eltökélt szándék, hogy elkapja a szalutort, ezért is próbál annyira lebeszélni a vadászatról. Először is mutassa meg a szalutorát, emelj fel a vad szalutor témáját. Your siren is quite impressive. Ja, szirénje Flattery van. will get you nowhere. Madame, you're being impolite. What about a little competition? We'll see who wins. I'll pass. Szemről üdvözlő, enyhén szólva és lenyűgözően néz ki. Szirin titokzatos aurájához. Fasza. Hoppá! Madame Summer titokzatos állarca mögött egy Thaumaturge áll, akit Szirin kísér, épp oly intrikus, mint ő maga. A médium szerepe lehetővé teszi Summer számára, szabadon látogassa a társasági összejöveteleket, amelyek az általa üdvözlőt is elcsábítják. I noticed a wild salutor here. I understand your being here has something to do with them in particular. Keep your nose out of this. Why? Because I'm warning you. Mondd, hogy azt teszed, amit akarsz. Tudja meg, mennyit tud. What do you know about this salutor? Do you know its name? Don't you? A name doesn't tell us much anyway. All that matters is picking out the person in this crowd with the flaw. I know perfectly well who carries the flaw. Another reason for you to stay out of it. Tudja, hogy ki ordoz a hibát, nem biztos. That's not such a ladylike tone, madame. Maybe we should just let the best one catch that salutor.
You mean yourself? The person with the Floe attended the seance, right? So I'm on the right track. Have you finished? So should we finish up? That would be best. And listen to me carefully, Mr. Whatever your name is. Shulski, but you can call me Victor. Now, Mr. Shulski, you will vanish like a bad dream, and I will get back to work. Nekem már van 3 szalutorom, de lesz majd 4 nem sokára. Oké, nézzük. Here you are. Gentlemen, meet my brother. Victor Shulski. The last Shulski to wear trousers. You don't know that. Miss Ligia could yet produce an heir to the fortune. Maybe even with me, if she doesn't tell my wife. But let's talk like men. You intend to take over your father's company, correct? Aha, itt ezt folytatni kéne keresést. Őszintén ismerd el, hogy Ligia tudja, mit csinál. Gentlemen, my sister knows what she's doing. Across the world, women rule over entire societies, like Great Britain. Do you remember Queen Victoria? I suppose it's true what they say about you. Yes? What's that? You've lost your mind. Elment az eszed, kösz. Nyegesd meg őket Thaumaturgiával. Ismerd be, hogy mentális problémáid vannak. Büszkék legyünk. It's true. I'm completely nuts. I can't tell what's true and what's a bluff. Good luck with your business, miss. Yeah. Now I can forget about anyone wanting to say a word to me. You've always got me. Listen, as far as those two are concerned, I just didn't like how they were treating you. I'm used to it, Victor. Their words don't bother me. I can cope. Any progress with Svetlana? Említs meg Madame Samirát. I've taken a long, deep look at Samira. She's no medium. Samira is a thaumaturge on the hunt. On the hunt? Mesélj neki Vatszalutorról. Madame has spotted a salutar that's attached to one of the guests. What kind of salutor? Remember those fairy tales Mother used to read us? And the legend of the golden snake? Yes, Veles. Veles a neve. Yes. I'm glad you're here. Are you also hunting for him? I admit I like to have him. I haven't made up my mind. Be careful. I am. That's why I haven't made up my mind. Veles az alvilág szláv ura, gazdaság istene. Azt mondja, hogy cselszövő. Cselszövő lesz akkor az emberünk. Esti tökéletes körülményeket biztosít neki a táplálkozáshoz. Aha. Sofia Skawan, the Governor General's daughter. Do you know her? No, and I don't suggest you make her acquaintance either. Skawon can't stand thaumaturges. Skawon főkolonizó nem nagyon kedveli thaumaturge-öket, miért nem vagyok meglepve. Oké. Guess who I ran into again? All mysterious and carved up. Ivan Konieczkin? What do you know about him? Not much. He was an acquaintance of Papa's. Ivan Konieczkin. In theory, it's thanks to him that we're here. What? Ligia? I know that nothing comes for free, but he really didn't want anything. Yeah, he looks like a real altruist. Érzem, hogy jól érzi magát. You enjoying yourself in this Viper's den? The vodka is quite tolerable. I'm observing my own brother taking out his anger on ordinary mortals. I don't know what you're talking about.
Really? Because I heard a certain conflict took place in the forecourt. Hey, they started it. I was just defending your honor. Again? I'm going. Oké, mehetünk tovább. Nézzük, hogy mit találunk még itt. And the general says to him, "Tell us something funny." Then Bautski replies, "General, why don't you shoot a cannon first?" That's a good one. I'll have to tell it tomorrow at the Orloffs. Who might this be joining our conversation? You know, sir, your face looks familiar to me. My name is Viktor Szulski. Ah, yes, I can see something in your eyes. I was sorry to hear about your father. I'll see you next time, darling. Wonderful party. See you there. Svetlana. I think I've offended the creme de la creme of Warsaw. This is hardly the creme de la creme. How do you find my soirée? Azt mondja, hogy térjen a lényegre, mondjál, miért jött ide. I admit I'm getting reacquainted with the social scene. You spent a long time traveling, didn't you? 15 years. Over that time, I got used to harsher surroundings. 15 évig utazott, az jó. Believe me, drawing rooms can be just as dangerous as untamed steppes. You've met Anastasia and Marina. What about the others? Azt mondja, hogy cári udvar élete. Tegye szóvá a vendégeit. I've already met several distinguished guests. Madame Samira definitely stands out. She is exceptional, isn't she? Her presence is the crowning glory of the evening. Has anyone else caught your eye? Ivan Konieczkin, for instance. Apparently, he knew my father. How remarkable. I wasn't aware. Konieczkin is something of a secretive person. Konieczkin. And have you yet had occasion to meet the debutants of the season? I'll be sure to seek them out. This evening, Sofia Skawen herself is to grace us with her presence. Well, well. I suggest you move quickly. The competition is fierce. Térjünk a lényegre. The crux of the matter is that I'm here because of my father. You knew him. That doesn't sound like a question. Of course, I was his customer. I truly am sorry for you, both of you. The death of someone close is always a dreadful blow. Please accept my condolences. Svetlana Petrovna, I must insist. Can you tell me something more about my father? Mr. Szulski, I assure you we have the most delectable vodka. Besides that, I warmly encourage you to join Madame Samira's séance. It will be an unforgettable experience. I wonder, is that truly everything our soirée can offer you? I've got no choice but to suffer through tonight. No need to mince words. Na, nézzük csak, mi volt az. Finom suga alatt Svetlana nem hajlandó nyíltan beszélgetni velem, talán aggódik a körülöttünk lévő pletykákra éhes fülek miatt. Mégis érzem, hogy mondani akar nekem valamit, alaposan figyelnem kellene környezetét, talán így megtudhatok valamit. Na. Oké. Figyeljük a környezetét. Na, ez például itt micsoda? Hoppá, találtam, hogy csempekályha. Öntött vason némi korom és egy megégett levél maradványai vannak. Általában biztos keze remegett, miközben a szeme követte a leírt szavakat, a férfi figyelte őt, ezt már tudta.
de hogy merte megfenyegetni őt. Izgatottan a kemencébe dobta a cetlit, kár, hogy nem tudott ilyen könnyen megszabadulni a zaklatótól. Maradványok a szerző aggodalmát tartalmazzák Svetlana állapota miatt, látszólag jószívű hangnemben kifejezve, az üzenet egy burkolt fenyegetéssel zárul, amely előrevetíti a beavatkozásra irányuló vágyat. Oké. Nézzük, mit találunk még itt. Gyöngysor. Egyik nő szeretetét és háláját egy másik nő szégyene fedi, mert a cárnő őszinte ajándék a Svetlana bűntudata. Aha. Mi van még itt? Itt is van még valami. Utazóláda. A ládát készenlétben tartja Svetlana személyes tárgyat ládába tették, majd kivették, mindezt a növekvő szorongása és bizonytalansága miatt. Összecsomagoljon és elmenjen, ismét egy nyugtalan kéz zárja le az üres ládát. Oké. Valamitől fél. Van itt még egy olvad gyertya. Megszilárult viasz a félelemmel vegyes, őszinte gyász emlékét hordozza, ezeket az érzelmeket azonban gyorsan elrejtette jól begyakorolt higgadtsággal. Ez a gyertya a legjobb búcsú az elhunytól, amit Svetlana megengedhetett magának. És itt van még valami. Sejem puha és hűvös tapintású sejem párna. Az anyag, a vágyat, könnyedség, a szenvedély és biztonság érzet emlékét hordozza magában. Két ember talált itt vigaszt egymásban, két ember, Svetlana és az apám. Hoppácska! A sejem emlékszik a tétova tervezgetésre, a visszatérő kétségekre, a békés érzésre, hogy minden úgy van, ahogy lennie kell, és a szenvedélyes mámor okozta egyéb kaotikus gondolatokra. Össze is raktuk a képet. Nem csoda, hogy Svetlana vonakodott beszélni, ha attól fél, hogy valaki közelről figyeli, főleg, ha ez a valaki sokat tud róla, és talán még a felgyülemlett menekülési vágyát is. Különben is viszonyom volt az apámmal, talán rá tudom venni, hogy megbízzon bennem, akkor majd megkérdezem tőle, miért idejöttem a fekete gramáról. Jó, keressünk még akkor valami nyomokat. Hát találok még valamit. Did I see that you've met this madame person? Említsd meg Svetlanát, kérdez, igen, említsük meg. Unfortunately, Svetlana doesn't want to breathe a word of it. I'm sure she doesn't trust you. In company like this, that speaks well of her. Why the cold shoulder, Ligia? I've never liked her. Her manner gets under my skin. I've heard she's a dreadful schemer. Jászövő! Akkor köszi szépen az infót, meg is van, hogy kire tapad a démon. Azt mondja, Ligia reakciója különös, Ligi általában tartózkodik a pletykától, mindig is ő volt az első, aki elítélte az ilyen viselkedést, amit Svetlanától mondott, aztán talán a Salutor környezetének hatás okozhatta. Nagyon jó. Did you know that Papa had an affair with the host of this party? Are you sure? Absolutely. As sure as the Thaumaturge can be. I felt what he felt when, well, you know. Oh, stop! That's disgusting. Quickly, change the subject. Oké, egyelőre menjünk tovább. Jó, meg vagyunk elvileg. Beszélnem kell a nővel. Más nincs itt. Balkon, van itt balkon. Hoppá, és itt is vagyunk. I was looking for you. Do you smoke, Mr. Shulsky? I've quit. In light of our approaching conversation, why don't we dispense with the pleasantries? Call me Svetlana. Victor. Ask. Meséljen neki az elszínesedett levélről, említsd meg a viszonyát az apáddal, említsd meg az utazóládát.
You two had an affair. Two grown-up, lonely people found momentary comfort in each other's arms. Okay. But romance wasn't behind that relationship. It was just that we were both looking in the same direction. Először is kérdezz apádról, emberi arcáról, kérdezz meg tőle, hogy mit jelent ez. What do you mean by looking in the same direction? Utazó láda. Large travel chest. You changed your mind About whether or not to pack. Right then I wanted to escape badly, but that would have had its own consequences. In this game of false appearances, I'm the best. The burned note. Who sent it? I only sensed underhanded kindness. Da, the Ochrana. I don't know which one of them exactly, if that's what you're asking. I've worked hard at it. Azt mondja, kérdezze meg, mikor kapta meg a levelet. When did you receive this note? A few weeks ago, back before your father. I see. I still don't know how this lovely note ended up in your hands. But in addition, I found a lovely strings of pearls, and on it, your feelings of guilt. Your power is terrifying. Do you know that? Bűntudat? Your feelings of guilt. Did they have something to do with the Romanov court? With the whole empire. Ruski mir in Podavai. We, the establishment, perceive the need for change. We want reform. The Colossus is already teetering, but if it falls... La guillotine, mon chéri. But I want to live, Victor. Ideally, closer to the west. Tsarina Alexandra gave you those pearls. You two are close. I am her confidant. I could call her my friend. I see how much she devotes to her family and the nation. Yet something has changed. Azt mondja, hogy folytasd nyomodást az apád szerepéről ebben az egészben. Térjünk lényegre. I hoped you might know something about the Black Grimoire. My father left it to me in his will, but the grimoire has gone missing. No. And the collapsed building? Have you been there? There's nothing there. My dear boy, I know nothing about Stanisław's book. I'm sorry, but I can't help you there. Hazudik. But I will not let you leave empty-handed. I strongly believe that there's one place you ought to visit. What you find there belongs to you. Thank you. Én mindig nem végeztem. Látni fogjuk megint kígyót. Ott a kígyó. A kígyó démon. Az arany kígyó. Veres. Don't run away. Splendid ladies, distinguished gentlemen, the hour is at hand. With lights dimmed and the curtains drawn, the souls of the dead slowly gather among us. On their command, I will give the chosen among you a tarot card as your invitation to the table. For you, sir? De mit kaptunk? Kaptunk egy kártyát. Kártya szinte ég rajta maradt érzelmettől. A Thaumaturge bizonyára minden ellenségeskedést, amit csak fel tudott idézni, beletöltött a kártyába. Ellenségeskedés velem szemben, talán hamarosan csatlakozom a seanszhoz, már csak dacból is. Szia, Szilvi!
Vizsgáld meg a kártyát, tedd le a kártyát, vizsgáljuk meg. Fool. Our dear madame is fooling around and thinks you can scare me off. I'm done wasting time on this. Let us gather in secret ritual. Let's not keep the souls waiting too long. Let us also make every effort together not to spoil their visit. Aha. Nézzük csak. Nem szóval megkért, hogy takarják le az ablakokat és tompítsák le a fényeket a szeánszhoz. Jó. Szóval itt még nem végeztem. Találtam még valamit, ott is van. Kristálytükör, egy rakoncátlan hajtincset rendezgetve. Teofil Skalskira gondolt, aki őrülten szerelmes volt belé, és bármit hajlandó volt megtenni érte. Így hát lehetetlen feladatot adott neki, a férfi megpróbálta teljesíteni a feladatot, Afrikába indult és tragikusan meghalt, elherdálva a családja vagyonát. Öröm száll a tükör felületén, a szíve lüktet, amikor mindenki nézi, amikor a neve visszhangzik mindenütt, Szófia. Mi van akkor, ha egyesek szó szerint elveszítik érte a fejüket? Ettől csak jobbak lesznek a történetek. Rész szerint Szófia. Nézzük, mit kellene még megtalálni. Itt még van valami. Hamutartó, dohányzást vidám beszélgetés kísérte. Szófia barátai örültek, hogy apja tiltása ellenére velük tartott, szerették figyelni ügyes intrikáit, amelyek pletyka témákat szolgáltattak nekik. Ezeken a cigaretta csikkeken női ajaknyomok vannak. Bárcsak az apjuk látná, mit csinálnak. Szófia széttárja a szárnyait, amikor nem látja az apja. Az ármánykodást nézi, puszta élvezet. Oké, még elvileg még mindig van itt valamilyen információ, ott is van. Fából készült karfák. Azt mondja, Szergej elméjébe egy frusztráló gondolat hatolt, miközben egy széken ülve messziről figyelte Szófiát. Miért kezdett Szófia hirtelen semmibe venni őt? Bármit megtenni érte, ha a lány megkérné. A probléma az, hogy Szófia egyáltalán nem hajlandó megszólalni, bár nem vesz tudomást róla. Oké, mit találunk még? Itt is kell, hogy legyen valami, ott is van. Apa levelei Svetlanához nagyon gyengédek és romantikusak voltak, ezt nem vártam volna tőle. Ha ezek a levelek rossz kezekbe kerülnek, nagy kárt okozhatnak volna. Igen. Itt megvan minden. De még mindig nem vagyunk meg. Oké, pedig itt más nem lesz. Mr. Shulsky, may I have a word? How can I help? My friends and I are just playing Truth Order, and now it's my turn. Won't you dazzle me with your powers? Vedd észre, hogy a napja nem szereti a Thaumaturge-ket. Térjen a lényegre, derítse ki, mi folyik itt. Ismerd be, hogy nem ismered a játék szabályait. Your father would not be thrilled about you playing games with the Thaumaturge. Maybe that's precisely the point. To keep violating his wishes? And how might my powers prove useful to you, miss? Well, rather than truth, a dare sounds good to me. It involves finding out my comrades' secrets, Irina, Maxim, or Sergei. The trick is that you're cleverer at it than I am. Mondta, hogy elfogadod a kihívást, mutass rá, hogy ez megtévesztő. Elfogadjuk. I accept. I knew you wouldn't let me down. Let me see what I can find. Will any secret do? Any. I'll wait anxiously for your return. I'll take a look around. Hűha. Dekoratív váza.
Váz tükrözi a Szergelyben feltűrő erős érzelmeket, féltékenység keveredik félelemmel, féltékenység, amely rám irányul, mivel riválisnak tekint, félelem attól, hogy Sofia nem vesz róla tudomást. Oké. Össze is raktunk egy képet. Szergely nem tud nem gondolni Sofiára, annyira törődik vele, hogy bármit hajlandó megtenni érte, nem érti, hogy Sofia miért nem viszonozza az érzéseit, ami frusztrálja, rivalizáló oldalónak tart. Jó, oké. Megvan a titka akkor a Szergelynek. Lejött a kanapéra és tömeget figyelt, általában kacéris játékos volt, de ebben a pillanatban nyomasztó ürességet érzett, ami újdonság volt számára, magányosság érzése, a valahová tartozás igénye csak egy pillanatig tartott, aztán elvigyorodott és folytatta a régi színjátékot. Megint csak a Sofiára utal. Egy váza. Irina önfeledten tekergette a leveleket az ujja köré, vagy diszkréten gondolataiban merülve tépkedte őket. Sofia színjáték és Maxim talán oda sétálna hozzá, de nem fog tétván. Végül nem tett egy lépés se, és akkor ebből is kijött egy valami. Barát titkai. A tétovasság megakadályozza Irinát abban, hogy döntést hozzon. Tépetnek érzi magát, szerette kényeztetni magát, de és egy kis időt tölteni Maximmal, de nem tud lépni. Bizonytalanságban van, fejben végigjárva minden lehetséges forgatókönyvet. Oké, megvan őróla is a titok. Ő meg Maximhoz vonzódik. Van még itt. Azt mondja, kortyonként Maxim kortyolgatja az alkoholt, miközben a környezetét figyeli, főként a hölgyekre koncentrál és vágyik társaságra. Irina nagyon csinos. Maxim magányos, mint időnként mindannyian megpróbálja alkóba folytani az érzéseit, de a hatás éppen az ellenkezője a szándékának. Figyelmét Sofia Scalon barátnője Irina hívja fel magára. Szóval ő meg az Irinához vonzódik. Az fasza. Van még valami? Igazából megtaláltam mindenkiről az infót, menjünk vissza, beszélek a csajjal, hát mond nekünk ő is valamit. They're getting impatient. What have you found out? Megtaláltam mindent. Hozd meg Irina titkát, fedd fel Maxim titkát, mondd el neki Szergely titkát, add vissza Sofiának a legyezőjét. Menjünk sorba. Miss Irina would like to get to know Maxim better, but she keeps hesitating. What? She never told me. Some friend she is. And what does our dear Maxim think of that? Maxim only has one thing on his mind. Miss Irina. Oh, I knew it! Oh, I was wondering where you'd gone off to. You know Sergei, don't you? We're already acquainted. Szergelyt megpicsáztam az udvaron, igen, ismerem. Extra difficult there together. At your service. Now time for truth. Are you seeing anyone? Jelentőség teljes kérdés. Úgy tűnik Sofia játszik velem, folyton a magánügyeiről kérdezősködik, bátran és erőt keres a szemtelenségében, csak azon tűnődöm, vajon Viktor Szulszki játszik-e az emberrel vagy a Thaumaturge-el. Összeraktuk a teljes képet. Scalon lányának ármánykodása az elit kedvencévé tette, ármánykodásaival elvonja a figyelmet, és az élénken terjesztett pletykák tartalmát képezi. Jelenleg én vagyok a játszmái tárgya, azért kötekedik velem, hogy bosszantsa az apját, aki gyűlöli a Thaumaturge-ket, vagy ez csak színjáték, hogy elfeledje magányosságát. Mondd, hogy szíved már foglalt. My heart is already taken. I was counting on a different response. Mr. Shulsky, our time is up. Sofia and I must leave for the seance. Madame is waiting. De többit azt miért nem tudtam. Thank you once more. See you. De várjál már, hát itt még... Ó, bazd, még volt már nálam két válasz. Chased Sofia Scowen and her Floe here. She seemed like such an innocent girl, didn't she?
Unless you count sending her admirer on a deadly trip to Africa. It's no coincidence you focused on me. After all, old Scowan hates thaumaturges. The little scamp. If I want to discern that little schemer's flaw, I'll have to join that sepulchral table. Either her scheming or her jealous knight in shining armor will help me identify her flaw. Okay. I hope her father doesn't find out. A lényeg az, hogy egy csajhoz vonzódik a démon. Sophia Challange hibája. Az igazság, hogy Mercy-játék után valami felvillant Sophia Challange körül, egy cselszövés által kiváltott hiba, ez illik rá. Elvégre Sophia előszeretettel szereti a felsőbb köröket és a játékokat. Vele ezt a felmújtó cselszövő Sophia Challange hibáját csábítja ahhoz, hogy elfogjam őt. Itt a szabályok szerint kell játszanom, ami azt jelenti, hogy Sophiát némi felkavaró élménynek kell kitennem. Érzem, hogy a botrány elkerülhetetlen. Aha, szóval itt tudjuk. Érdekes lesz. Beszélek még a Ligiával, hogy mit mond. You want anything else? Nem, úgy látszik, mégse kell vele beszélni, akkor mehet. Kérdés az, hogy beszéljek-e a nővel. G.Skill, don't play with me. Ne szórakozzak, dehogy nem. Említsd meg, hogy láttad a poszterét. I saw one of your posters. You look different in it. Really? The illustration doesn't reflect reality. How should I take that? No one warned me that I should get in costume for the party. I beg your pardon. I'm just noting that you stand out among these boring guests. Impudent. Just a bit uncouth, I'd say. Kérdezd meg, hogy jól ismeri a Svetlanát. Tudd meg, hogy kit fog megidézni. Whose soul are you summoning tonight, dear madame? I only know which one I'd prefer to banish. Maybe my dead father's. If you manage that, it would... Now we'll never know. Oké, nem kérdezeskedünk, kezdjük. Sometimes it's good for your own benefit. Kérdezz meg, hogy fenyegetése. Vigyázz kihívásnak. I think I'll take up this gauntlet. Jó, kihívásnak veszik, amit mondott. Na, menjen a szeánsz. Erre kíváncsi leszek. Is this seat free? The energy is dissipating. Ladies and gentlemen, I am losing contact with his souls. Well, it was the souls that chose me after all. It's true. The gentleman has a card. Your face. Is everything all right, my child? Elküldte nekem ugye a bohóc kártyát, azt ezzel betettem minden az asztalhoz. Let us allow our minds to liberate themselves from our bodies toward the edges of the world as you know it. Are you thinking of someone exceptional whom you wish to summon? Mosolyognak, de nem szólnak semmit, azt mondja, válaszoljon, hogy egy bizonyos személyre gondol. That's exactly the sort of person I had in mind. Oh, is it a long lost love? Rather a future delightful acquaintance. Leave her alone. Sergei, this has nothing to do with you. Dear guests, I implore you, the souls! Elme? Vedd fel Szergej odaadását. Your devotion goes unnoticed, and you know full well why that is. I do. I am your father's choice, not yours, aren't I? Quiet, please. Well, this will make your companions happy. Making fools of people, heaven forbid. Sit down. My poor heart. Focus on someone you want to make contact with.
Mondd meg neki, hogy idézze meg a lelket, Teofil Skalski lelkét. There is one soul I'd like to summon. Whom do you mean? Teofil Skalski. Does that name mean anything to you? The poor man drowned on the way to Africa, didn't he? No, it wasn't like that. I didn't know he would be killed. Mondd, hogy tudod, hogy Sophia apja Teofilt választotta. Mondd, hogy tudod, hogy Sophia cselszövése küldte Teofilt a végzetébe. Are you planning a similar fate for Sergei? All this just to get under your father's skin? So what if it was? Do you know what it's like to live in the shadow of a cold, absent father? Rings a bell. Is it such a sin to want to be loved? The powers you and your kind have are terrifying. That's why people hate you! That's why my father is cracking down on you! All that matters is I have what I wanted. Don't you dare! Megvan. You were supposed to stay away. I was supposed to leave here with Velis. All that work for nothing. Menteni kellett volna előtte. Mondjuk, hogy egyenlők az esélyeitek. Spare yourself the trouble. It was a fair fight. But I don't intend to hold you here. Truth be told, I even feel sorry for you. What does that mean? Rid yourself of the pride you've got within. Otherwise, it will lead you to the gallows. Enough of this. There's a salutator waiting for me. Enjoy him, fool. Ez a következő démon. Oké, nézzük. Hogyan kéne csinálni? Ellenállás csökkenti, az elvett 40%-os páncélja van. És hát a legtöbb izéje, fókusza, ő neki a legkevesebb. Kezdjük a harcot, azt nézzük, hogy mit tudunk ebből kihozni. Ajaj. Hogy kellene csinálni? Kezdjük így. Hátsóra mindenképp őt küldöm. Nagy izére. Így jó lesz. Nézzük csak. Nem sikerült az átok? De sikerült az átok. Akkor most őre nyomunk egy ilyet. Ez egy 8-as. Ó, duplán, az nagyon jó. Kaptam egy vérzést, ezt le kell szedjem. Viszont ő nagyon nagyot kapott. Ő meg is fog halni, olyat kapott. Ez marha jól sikerült. Visszatérünk rá. Most vagy leszedem a fókuszát, vagy csak igazából beverek neki egyet, az kész is. Leszedem magamról a debuffot. Úgy van. Kapunk egy lövést, az lószar. Viszont cserébe... megszakította a támadásomat? Jó, az be is dőlt. 11-es, az is bedőlt, oké. Következő, 3 fő. Na nézzük, mit lehetne tenni, ez is be. Ő kezdi a sort.
És ugye van egy duplázóm, ami egy rohadt nagyot tud oda verni. Lehet, hogy a csajt ki kéne ütnöm elsőnek. Pontosabban, hogy nézzem, kár lassú. És ad egy fertőzés, lehet, hogy ki kéne ütnöm. Lehet, hogy megpróbálom ezt. El kell magam healálni. És akkor ő vele meg nézzünk egy healt, hát ha jó lesz. Oké, sikerült hátra löknöm a sorba, úgyhogy ő már nem fog jönni most. Nézzük. Várjál már, ilyenkor leveszi a kettest. Ó, bazeg, ezt nem tudtam, hogy ez ilyen. Gyerekek, ezt elbasztam akkor, mindegy. Adjunk neki is egy mérgezést, vagy átkot. Egy 8-as heal bejött nekem, az nem olyan rossz. Az meg is fog halni. Ezt a vérzést le kell szedjem. Ő kifekszik fixen. Meg ő is ki fog feküdni. Hát 4 az 8, nem feltétlenül. Mit csináljunk? Hogy kellene csinálni? Csajnak adok egy ütést, mert nincs pajzsa. Viszont... Ó, baszki. Le kell szednem magamról a izét. Próbáljuk meg. Ez egy 6-os. Jó lett. Megint kaptam egy vérzést. Nem jó így. A csaj az bedőlt, az nagyon jó. Ez is be fog dőlni, ezt hagyjuk is. Ő lesz a main célpontom. És megpróbálom leátkozni őt is. Ez a baj, le kell szednem magamról azt a... Hát igazából egyet vérzek, az annyira nem gáz, lehet, hogy váltok célt. Nézzük csak így. Ó, sikerült. Hátra löktük, és kap még egyet, ha minden igaz. Bedőlt, és akkor már csak ez a célpont van egyedül. És 2x4-es átok van rajta, ez nagyon durva lesz. És most még akkor még egyszer meg tudom átkozni egy duplással. És akkor még adjunk neki egy... egy ilyet. Még feltöltöm a HP-mat, mert ki tudja, hogy meddig tart, lehet lesz még egy kör. Mit kapott, hallod? Just wait until Rasputin sees you. Then you'll stop fighting me. Ladies and gentlemen, as you can see, this evening the souls were particularly restless. Sophia? Did you enjoy the show? My best so far. So, I suppose now is the time to upload. And you, sir, what can you tell us? Na mit mondjunk? Döntésed eredményeként ez az út lezárult. Na. Adjon békét Szófiának. Add be mindenkinek, hogy a te hibád. Mondd, hogy Szófia hibája. Ja. Adjunk békét Szófiának. Let it sink in that you're free. Finally. Neither your father nor your environment define you. Everyone heard those atrocious words from my lips. I can't undo that. But you're right. You freed me. Kérdezd meg, mit szándékozik most tenni? Mondd, hogy az apád is nehéz volt. What will you do now?
First, I'll apologize to Sergei. I was cruel to him. What's going on here? The guests are complaining, and with good cause, I see. We're terminating this disaster. Farewell, Viktor Shulsky. See you. No, I don't think so. Wait, it was you Mr. Puhalski was talking about. What was he saying? That you're a bore, a troublemaker, and a pest. Let's go. Az igen. Le vagyok gyengülve, az a baj, úgyhogy ez így kemény lesz. 4 ember ellen kell harcoljak. Elég szarul nézünk ki. Ez nem jó annyira. Na mindegy. Nézzük, hogy kire milyen hatást tudok gyakorolni. Ő lesz az első. Kire milyen hatást tudunk gyakorolni? Ugye ez itt a kérdés. Ezt a hátsót azt le kéne darálni ezzel. Próbáljuk meg. Nem ment el hátra, nem baj. 4. Oké, és akkor most még tudok csinálni még egy ilyet. Ő lesz a következő, ha jól látom. Az csúnyát kapott most. Kaptam még egy 3-ast. Ez kapni fog egy 16-ost a következő kör végén, meg rajta van a vérzés. Ez szerintem elég is lesz neki. 5 megütöm csak így simán. $19, annak vége is. Kapok egy 9-et. Az fasz a bazzeg. 4. Utás kötelék, növeli a szalutor következő támadását 50%. Jó, mindenféleképpen kell majd nekem egy heal. Viszont ugye most ő neki, hát az a baj, nem fog meghalni. 100%, 18, ezt kéne leütnöm az izével, a 2-essel. Úgy, és akkor váltunk rá, és kell nekem egy heal. 18, nem, túlélted, az nem jó. Jó, nem élted túl, azért mondom. Öt meg kell üssem egy gyors ütéssel. Kapok vissza healt elvileg. 17, hát ez easy. És akkor még egy mehet. Basszus, nem jó. Az a baj. Nem csak meg kell próbálnom azt. És szenvedtetni kéne. Ezzel lehet szenvedtetni, mert ugye ez a szenvedős, csak az a baj, túl lassú. Nem, ez már időben nem fog bemenni. Viszont azért azt le tudom róla takarítani. Leszedjük róla a páncélt, azt figyeljétek, mit kap. Hát úgy néz ki, hogy semmit. Leszettem a fókuszát, ilyenkor ugye megtörik.
És ilyenkor lehet rá egy speckót ütni, aminek az eredménye egy nagyon gyors és brutális ütés. Victor, don't scare me like that. Mr. Surski, are you alright? Jó vagyok, egyre jobban. I think it's time for us to go. I'll snug us a carriage. You'll have a hard time at this hour. I'll drop you off. See, you can always count on Mr. Konieczkin. Victor. Thank you. That's very polite. Thank you for an interesting evening. Hadd legyen dühös, kért el bocsánatot, nézd meg, hogy... ja. I'm sorry it all turned out like this. Not tonight, please. Ligia. Good night. Where's Grażyna when I need her? Hello? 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 Victor? Halló? És meg, hogy te vagy az. Speaking. Victor, Uncle Sasha here. How are you? Have you visited your old stomping ground yet? Azt mondja, hogy vagy, gyertem el régi otthonodban. Kérdezz meg, hogy miért hív. Yes, I'm fine, thank you. And how are you, Uncle? I wanted to... I need your help, boy. It's a very delicate matter. Are you able to find a moment for your uncle? All right. So where should we meet? Remember where I took you kids for donuts? I do. Let's meet there. Maybe we can reminisce about the old days. Better days. See you then, Victor. Thank you. Oké. Rasputinhoz kell majd menni. Viszont 6 óra lesz. Oké, srácok, szerintem eddig toltam, most ezt majd folytatom. Kicsit még helldiverözni fogok így estére. Itt mentek. Aztán akkor majd folyt köv.